Valóban volt egy alagút a süllyi templomtól egészen Úrig? Ennek járunk most utána. Kövessetek! 1876-ban a tápiószecsői plébános hívta fel a figyelmet egy ismerősének erre a pincére, ahová az elmondása szerint 22 lépcsőn lehet lemenni, és az ország egyik legrégebbi pincéjének állapítatott meg szerinte. Hogy mikor is építették ezt a pincét, ezt nem tudjuk, nem maradt fönn róla írásos dokumentum. Viszont a korának meghatározásában sokat segít ez a boltív, aminek a kövei a megszólalásig hasonlítanak a templom főbejáratának köveihez. Ez alapján azt mondhatjuk, hogy ugyancsak a 15. század környékén létesülhetett ez a pince. Néhányan azt mondják, hogy ezen a járaton keresztül egészen a süllyii templom kriptájáig lehetett eljutni. Szerintem ez egy kicsit túlzás, hiszen a templom oldalhajója, ami alatt a kripta van, körülbelül 200 évvel később épült, mint ez a pince valószínűleg. A legvalószínűbb az, hogy ez az eredeti bejárata lehetett ennek a pincének. A süllyii templomtól déli irányban lévő domb túloldalán van egy papszökőllőnek nevezett terület. A monda szerint oda szökött ki a pap. De hogy ezen az alagúton keresztül valóban el lehetett oda jutni, azt a ti képzeletetekre bízom.